Thank you.
Megkérem az elnökség tagjait, foglalják el helyüket a színpadon. A díszőrség elfoglalja helyét. Héja Sándor előadó művész Szép Ernő versét szavalja. Szép Ernő, imádság. Kiülsz az égben a vihar felett, én Istenem, hallgass meg engemet. Hozzád megy szívem és ajkam dadog, hazámért reszketek, magyar vagyok. A népekkel, ha haragod vagyon, a magyarra ne haragudj nagyon. Ne haragudj rá, bűnét ne keresd, bocsáss meg néki, sajnáld és szeresd. Szeresd, vigyázz rá, Istenem, atyám, el ne vesszen a sötét éjszakán, mert itt a népek nem tudják, mit ér, hogy olyan jó, mint a falat kenyér. Hogy nem szokott senkit se bántani, lassú dallal szeretne szántani. Édes Istenem, te tudod magad, a bárány nála nem ártatlanabb. Te látod életét minden tanyán, te tudod, hogy beszél édesanyám. Te tudod barna kenyerünk ízét, te tudod a Tisza szőke vizét. Te tudod, hogy itt milyen szívesen hempereg a csikó a fűvesen. Tudod a nyáj kolompját, ha megyen, édes szőlőnket tudod a hegyen. S keserű könnyeink, tudod, Uram, hogy mennyit is szenvedtünk csak ugyan, s hogy vígesztendőt várunk mindenért, s hisszük, hogy lesz még szőlő, lágy kenyér. Ó, keljetek a magyart védeni, Istennek fényes cselédei! Uradnak mondd el, forró, drága nap, hogy kedvelette déli bábodat. Dicsérjed a Balatont, tiszta hold, hogy szebb tükröd a földön sose volt. Csillagok, értünk, könyörögjetek, kis házak ablakába reszketek. Szerte szét este mennyi mécs ragyog. Könyörögjetek értünk, csillagok! Kovács Sándorné Sást polgármestere köszönti a vendégeket. Kedves vendégeink! 1995. szeptember 23-án főhajtással, kegyelettel emlékezünk őseinkre. Hisszük,
hogy a történelem során áldozatok árán elért szabadságunk, méltó folytatói vagyunk és leszünk. Ha békében tudjuk tenni dolgainkat, és összefogással végezni közös feladatainkat, akkor megelégedett lesz Sásd város minden polgára, mindenki, akinek a szülőföld egyet jelent településünkkel, Sásddal. Sásd város képviselőtestülete is a magam nevében nagy szeretettel köszöntöm Sásd város minden polgárát, minden kedves vendégünket. Külön tisztelettel köszöntöm mindannyiunk nevébe Kuncze Gábor, a Magyar Köztársaság belügyminiszterét, Páva Zoltán országgyűlési képviselőt, Lóy Tamást, a belügyminisztérium főosztályvezetőjét, László Lászlót, a belügyminisztérium főosztályvezető helyettesét. Köszöntöm dr. Bércesi Ferencet, a Baranya megyei közigazgatási hivatal vezetőjét, dr. Ernyes Mihály rendőrdandártábornokot. Köszöntöm dr. Páva Zsoltot, Pécs megyei jogú város polgármesterét. Valamennyiünk nevében köszöntöm dr. Tóth Sándort, a Baranya megyei közgyűlés elnökét, dr. Hargitai Jánost, a Baranya megyei közgyűlés alelnökét, Szarka Elemért, Komlóváros polgármesterét, Somsis László urat, Komlóvárosi rendőrkapitányát, Halász Jenő urat, Komlóváros tűzoltó parancsnokát. Önöket és minden jelenlévőt tanúnak hívom Sásd törvénykönyve mai lapjának eseményéhez. Ünnepeljenek velünk, és tanúskodjanak, hogy ez a mai nap Sásdon megtörtént. Felkérem Kuncze Gábort, a Magyar Köztársaság belügyminiszterét, mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves sásdiak! Engedjék meg, hogy köszöntsem önöket ezen az önök számára nagyon fontos ünnepi napon, és hadd köszönjem meg önöknek, hogy az örömükben osztozni tudok most. Ha belegondolunk, akkor vannak olyan helyzetek, amikor egy-egy térségben várni lehet, hogy ott ki fog alakulni egy település, sőt, még talán azt is, hogy abból a településből előbb-utóbb központ lesz. Ilyen helyen vagyunk most is, ilyen helyen fekszik Sásd. Ugye arra gondolok, hogy folyók, vizek, lápok átkelőhelyein, vagy utak találkozási pontjainál, csomó pontjainál szokott kialakulni település. Nem véletlen, hogy ezen a helyen már a római időkben is laktak emberek, és hát az sem véletlen, hogy bizonyos idő, bizonyos néhány évtized, évszázad eltelte után egy központtá vált ez a terület, ez a település. Hiszen 1332-ben említik először a települést, akkor van írásos nyoma. A 16.-19. Században már mezővárosi ranggal bír, tehát a mai napon, ha tetszik, akkor visszakapja ezt a korábban kiküzdött városi rangot a település. A későbbiek során 1850-től 1979-ig járási székhelyként működött a település. Egy időben 1869 után országgyűlési választókörzeti központként is funkcionált, illetve 1918 és 1921 között még megye székhelyként is funkcionált ez a település. Látszik tehát, hogy valamilyen okból folyamatosan központi szerepet töltött be ebben a térségben. És ez egyáltalán nem véletlen, hogy ez így volt, hiszen a település fekvése erre alkalmassá tette. Itt ebben a térségben egy apró falvas, jellegzetesen dunántúli vagy Dunántúl egyes részeit jellemző térségi szerkezet alakult ki, és ennek a központja volt folyamatosan Sásd, illetve ennek a központja ma is. Ennek a központi jellegnek volt aztán az a következménye, amilyen fejlődési pályát befutott ez a település. Hiszen ugye az utak találkozásánál rendszerint kereskedelmi központok alakulnak ki, és hát így volt ez itt is, az 1700-as években
már országszerte híres vásárközpont volt Sázsd. Aztán az 1800-as évek végén, amikor megindult az iparosodás, ugye itt is téglagyár, gőzmalom létesült, akkor megindultak egyúttal az iparos és kereskedő cégek a fejlődés útján. Ők voltak azok, akik kialakították azt a polgárságot, amelyik aztán a későbbiek során a polgárosodás útjára vezette el ezt a települést. Erről hallottunk egyébként ezekről az időkről az Őszidő Klub előadójától is valamit. És ha arra gondolunk, hogy most milyen szerepet tölt be a település, függetlenül attól persze, hogy 1979-ben elveszítette a járási szerepkört, akkor megint azt kell látnunk, hogy központi szerepben van. Központként funkcionál, hiszen 7 település számára ad körjegyzőséget, és központként funkcionál további 22 a vonzás körzetébe tartozó település számára. Ez a kistérség összesen 15 ezer embert tart össze, és ennek a térségnek a központja valójában Sázsd. Ezt a térséget szervezi, ennek a térségnek az ellátásában vesz részt jelentős módon. Nem véletlen tehát, hogy a városi rangot a település július 1-jével elnyerte, hiszen ahhoz, hogy ezt elnyerhesse, az egyik legfontosabb szempontnak éppen ezt a bizonyos körzetközpontúságot tekintjük, ami itt biztosított. Ugye ez megnyilvánul abban, ahogy az előbb említettem, hogy közigazgatási centrumként szerepel a körjegyzősége miatt. Benne van ebben a központ jellegben az is, hogy ezekkel a szolgáltatásokkal, amelyek itt nagyon fejlettek ezen a településen, különböző szolgáltatásokat nyújt a térség számára. Ugyanakkor azonban nem csak igazgatási vagy kereskedelmi központ, hanem oktatási, kulturális központként is figyelembe vehető. Körzeti általános iskolájának a növendékeinek a 30%-a a környező településekről jár be. Az újra önállóvá vált zeneiskola 22 településről iskoláz be diákokat, és a művelődési központ és a könyvtár is régóta egyfajta kulturális központja ennek a térségnek. Ez az utóbbi viszont a köré szerveződő civil egyesületekkel már azt is mutatja, hogy ismét felerősödőben van az a hangulat a településen, amiről megint csak hallottunk az imént, ugye a 20-as, 30-as évekre visszatekintve, amikor azt hangzott el, hogy milyen pezsgő szellemi élet, milyen pezsgő civil élet volt itt ezen a településen. Hát így van ez most is, éppen a művelődési központ és könyvtár kapcsán érdemes arról szólni, hogy létezik például a vegyeskar, láthattuk az ifjú fúvósok, vagy az ének és a tánckar, vagy a német nemzetiségi tánckar. Ezek a szerveződések mind-mind azt mutatják, hogy újra megindul a kulturális élet pezsgése a településen. Egyre többen vannak olyanok, akik részt akarnak venni a település, illetve a körzet kulturális életében. Egyre többen vannak azok, akik nem csak otthon a házaikban ücsörögnek, hanem részt kérnek maguk számára a közösségi életből is, tenni akarnak annak érdekében, hogy valóban hosszú távra is a fejlődés útjára lépjen a település. Említhettem volna természetesen azokat a civil szerveződéseket is, amelyek nevükben is kifejezetten azzal a céllal jöttek létre, hogy a települést fejlesszék, illetve hogy a település hagyományait ápolják. És ilyen hagyományok valóban vannak, még a civil szférában is vannak. Említettem ugye az iparosok, kereskedők korábbi szerveződéseit, de hát említhettem volna az 1894-ben megalakult önkéntes tűzoltó egyesületet is. Látható, hogy ezen a téren is vannak hagyományok. Nem csak arról van azonban szó, akkor, amikor egy városi rangot, városi címet a Magyar Köztársaság elnöke adományoz, hogy annak a településnek körzetközpontnak kell lennie, hanem ilyenkor azt is megnézik, hogy milyen képet mutat az a település, milyen a közműellátottsága, milyen fejlődési pályát futott be a múltban, és milyen fejlődési pálya előtt áll. És azt gondolom, hogy önöknek, sázsdiaknak e tekintetben sincsen szégyenkezni valójuk.
Nincsen, mert az utóbbi években is szépen fejlődött a település. Ezt mutatja az új vízkivételi mű, a szennyvízcsatorna, szennyvíztisztító megépítése, a telefonfejlesztés, az, hogy a község, nagyközség útjainak a jelentős része szilárd burkolattal van ellátva, és ezek a fejlesztések nem csak azt mutatják, hogy itt az elmúlt években valami történt ezen a téren is, mert ugye ezeket a pénzeket, illetve ezeket a fejlesztéseket jelentős részben lakossági erőből kellett megvalósítani, hanem azt is mutatják, hogy az itt élő emberek ilyen módon is tesznek, tenni akarnak annak érdekében, hogy az a település, ahol az életüket élik, egyre komfortosabb legyen, fejlődjön, mindenki számára gazdagabb legyen, aki ezen a településen él. És itt meg kell állnom egy pillanatra, mert az, hogy az itteni emberek a saját döntéseik alapján ilyen fejlesztésekbe kezdtek, ezeknek a döntéseknek a segítségével is hozzájárultak ahhoz, hogy városi rangra emelkedjen a település, mindez azt mutatja, hogy helyes döntés volt az önkormányzatok önállósága irányába elmozdulni, és mindez azt is mutatja számunkra, hogy ragaszkodnunk kell az önkormányzatok önállóságához a jövőben is. Lehet vitatkozni szabályozásról, és kell is vitatkozni annak érdekében, hogy egyre jobbak legyenek ezek a lehetőségek, de az önkormányzatok önállósága valóban olyan érték, amit hosszú távon a jövőben is meg kell őriznünk, mert ez az önállóság teremti meg annak a lehetőségét, vagy annak a feltételeit, hogy az adott településen élők dönthessenek arról, hogy milyen irányokat kívánnak szabni egy adott település, vagy akár egy adott térség, egy adott régió fejlődésének. A település büszke lehet tehát saját magára, az itt élő emberek büszkék lehetnek arra, amit eddig elértek, és azt gondolom, hogy meg lehet köszönni a képviselő testület munkáját az előző ciklusban is, meg most is, hiszen az önök bizalmából ők voltak azok, akik megszervezték a település életét, és hát megszervezték mindazt a fejlesztést, ami itt végbe ment. Ugyanakkor ne feledkezzünk meg arról sem, hogy ez a várossá nyilvánítás, ez egyúttal felelősséget is jelent a település számára, a település lakói számára. Felelősséget két irányban. Egyrészt ebből a bizonyos körzet központuságból adódó felelősséget azt jelenti, hogy önök ezzel az aktussal hosszú távra is felvállalták a térség, a környező települések életének a szervezését, számukra a különféle szolgáltatások nyújtását, azt, hogy itt olyan fejlődés lesz, ami a környezet számára is esetleg megoldja a foglalkoztatási problémákat. Ez egy olyan felelősség, amelyet fel kell vállalnia ennek a településnek, amelyet egyébként a helyzetéből adódóan felvállalt eddig is, és amelynek felvállalása mostantól kezdve kötelezettség a számára. Van egy másik fajta felelősség is. Azzal, hogy Sázsd városi címet, városi rangot kapott, valóban elindulhat egy hosszú távú fejlődés útján. Egy olyan fejlődés útján, amely a jövő generációk számára hagy majd egy települést, ahol élni lehet, ahol alkotni lehet, ahol egész egyszerűen azok, akik ott élnek, otthon érezhetik magukat. Ennek a feltételeit azonban önöknek kell megteremteniük, önök azok, akik tehetnek annak érdekében, hogy Sázsd valóban egy ilyen várossá váljon az elkövetkezendő időkben. Önöknek tehát nagy felelősségük van az önök után következő generációk életlehetőségeit illetően is. Azt kérem önöktől, hogy ahogy eddig is, éljenek ezután is ezzel a lehetőséggel, tegyék valóban olyanná ezt a várost, ami ennek önök saját maguk elképzelik, tegyék olyanná, ahová visszajárni érdemes lesz, tegyék olyanná, ahonnan nem lesz érdemes elmenni, tegyék olyanná, amelyik képes megtartani az önök gyermekeit, az önök unokáit, amelyik képes az elkövetkezendő évtizedek, évszázadok
generációi számára egy lakható települést adni. Ma ezzel a városavatással természetesen nem történik semmi, attól még holnaptól nem változik meg az élet. Mégis történelmi esemény ez. Történelmi esemény azért, mert mostantól kezdve évtizedeken, évszázadokon keresztül emlékezni fognak erre a napra, ünnepelni fogják ezt a napot, ünnepelni fogják azokat, akik lehetővé tették, hogy a mai napon Sásd várossá váljon. Éljenek boldogan! Tisztelt polgármester asszony, engedje meg, hogy egyrészt önnek és a település minden lakójának átadjam Göncz Árpád köztársasági elnök úr forró üdvözletét, és felolvassam ezt az oklevelet, amelyet ő küldött önöknek. A Magyar Köztársaság elnökének határozata városi cím adományozásáról. A belügyminiszter előterjesztésére a Baranya megyében lévő Sásd nagyközségnek a városi címet adományozom. Ez a határozat 1995. július hó első napjával lép hatályba. Göncz Árpád, a köztársaság elnöke. Gondolom az önök reményei szerint is, és az én reményeim szerint is, a várossá nyilvánítás egy hosszú távú és nagyon szép jövőt fog biztosítani a város számára. Ennek a jövőnek van egy jelképes kapuja, amelyen a mai napon átmentünk, én pedig ennek a városkapunak a kulcsát engedjék meg, hogy a belügyminisztérium és a magam nevében átnyújtsam. Ő nemzedék nevében a város jelképes kulcsát Horváth Zsófia és Szabó Barnabás veszi át a polgármestertől. Dr. Bércesi Ferenc, a Baranya megyei közigazgatási hivatal vezetője mond ünnepi köszöntőt. Tisztelt sásdi polgárok, kedves vendégek! Talán egy kívülálló számára nem is olyan jelentős. Talán egy kívülálló nem is tudja elképzelni, hogy sásdiaknak mit jelent az előbb felolvasott döntés, amelyben a köztársasági elnök úr ezt a települést várossá nyilvánította. Hogyha a múltat, a történelmi hagyományokat nézzük, akkor ez a döntés egyfajta igazságszolgáltatást jelent. Hallottuk, tudjuk, hogy milyen módon fosztották meg ezt a települést 1979-ben közjogi rangjától. Amit akkor elvettek, azt a város most visszakapta. Hogyha a jelent nézzük, akkor elismerését jelenti azoknak az eredményeknek, amelyet ez a település eddig produkált, azt a társadalmi, gazdasági, kulturális értékrendet, amit ez a város képvisel, és amit ez a város közvetít. Elismerése továbbá annak a ténynek is, hogy ez a település jelentős kisugárzó erővel, térségformáló szereppel, vonzáskörzeti szereppel rendelkezik, és ez a település a környező községekkel együtt további fejlődésre képes. Az idézett döntés nem csak a múltat és nem csak a jelent minősíti. Elismerést közvetít azoknak a közreműködőknek is, akiknek az áldozatos munkája nélkül ez a mai nap nem jöhetett volna el, ezt a szép sikert a település nem érhette volna el. Mindenekelőtt elismerés azoknak az áldozatot vállaló polgároknak,
akik közreműködtek ennek a nagyszerű eredménynek az elismerésében, elérésében. Elismerés közvetít a civil szervezeteknek, a honismereti kutatóknak, elismerést közvetít a képviselőtestületnek, az elmúlt ciklus testületének is, és a jelen ciklus testületének is, és mindenek előtt elismerést közvetít az egyházi és önkormányzati vezetőknek. Tisztelt ünneplő közönség! Ezen a város történeti ünnepen a Baranya megyei közigazgatási hivatal vezetése nevében köszöntöm Önöket. Elismerésemet fejezem ki az elért eredményért, gratulálok az elért közjogi ranghoz. Meggyőződésem, hogy a városi ranggal együtt járó, megnövekedett feladatokat, az új kihívásokat hasonló módon fogja végrehajtani, hasonló módon fog megfelelni az új kihívásoknak ez a település, mint ahogy eddig is. Ezeknek a gondolatoknak a jegyében kívánok Önöknek erőt, egészséget, sok sikert az új feladatok megoldásához. Köszönöm szépen a figyelmet. Dr. Tóth Sándor, a Baranya megyei közgyűlés elnöke köszönti az új várost. Tisztelt sázsdiak, hölgyeim és uraim! Sázsd városa, Pécs megyei jogú várossal együtt Baranya megye 7. városi rangot szerzett települése. Egyre nehezebb lesz majd valami újat mondani az itt felszólalóknak, mert számomra rendkívül nagy öröm, hogy miniszter úr ennyi mindent tud Baranya megye új városáról, hogy a hivatalvezető úr minősítette a múltat, a jelent. Én engedjék meg, hogy egy gondolattal ehhez kapcsolódjak a jövőhöz. Baranya megye település térségfejlesztési programja készülőben van. Én bízom benne, hogy az országgyűlés még ez évben elfogadja az ehhez kapcsolódó törvényt, és e törvény felhatalmazása alapján elindulhat újból, új alapon az a térségfejlesztő munka, aminek koordinálására a Baranya megyei közgyűlés többek között vállalkozik. És a jövőben úgy hiszem, hogy ebben a térségben súllyal, érdemben és nyugodtan számíthatunk Sázsd város lakosságára, Sázsd városban működő intézményekre, arra az infrastruktúrára, ami egyrészt példa, másrészt lehetőség a környező térség további fejlődéséhez. Én kérem, hogy ezzel a lehetőséggel éljenek, ne utasítsák vissza azt a feladatot, hogy valamennyivel többet kell majd tenni a térség gondjainak rendezésére. Én kívánok Önöknek sok sikert, boldogságot, erőt, egészséget. Köszönöm szépen! Szarka Elemér Komlóváros polgármesterének ünnepi szavait hallhatják. Tisztelt miniszter úr, tisztelt polgármesterasszony, Sázsdváros tisztelt lakói! Komlóváros lakossága nevében nagy tisztelettel köszöntöm Önöket városavató ünnepségükön. Örülök, hogy szólhatok a szomszéd jogán. Azért örülök, mert én is ennek a városnak, korábban nagyközségnek lakója lehettem. Itt volt az első munkahelyem, itt volt az első önálló otthonunk. Itt köszöntött rám sok tavasz, és köszöntünk rá mi is a barátokkal, ismerősökkel sokszor a tavaszra, mármint a tavasz étteremre. Szép időszak volt, nem feledhető, és nem is feledem, éltet az emlék. A sors lehetősége, hogy volt sázsdiként, a szomszédváros polgármestereként köszönthetem Sázsdváros lakóit, nagy szeretettel és nagy örömmel teszem ezt meg. Sázsd nagyközségen hetente átutaztam. Örömmel láttam a szépre való törekvést, a tervszerűséget, az átvitt és a szó szerinti épülést is.
Ezért törvényszerű, hogy ez a folyamat várossá válással végződött, és most valami új kezdődik a városi léttel. Úgy vélem, hogy az elért eredmények, a tervek és azok mai megvalósulása értékelték fel úgy Sásdot, hogy ez a döntés szülessen. Az sem gondolkodik rosszul, aki arra is gondol, hogy a döntésnél arra is gondoltak a döntéshozók, hogy mi volt korábban Sásd, mi maradt ebből a régi Sásdból, ismét mi lett, és ígérvény formájában mi lesz Sásdon a jövőben. A várossá válásnak nagyon sok összetevője van. Én nagyra értékelem azokat az embereket, akik az elmúlt 20-25 esztendő alatt, vagy annál régebben is, vezetőként, közéleti emberként és aktív közreműködőként a településért nagyon sokat tettek. Gondolva vagy nem gondolva arra, hogy ez a közreműködői szerep, ez a tevékenység városi rangot is hozhat Sásdnak. Örömömre sokakat ismerhetek és tisztelhetek közülük. Tisztelettel gondolok azokra, akik bármit a várossá válásig tettek, és ez a tett kedvező és példamutató volt. Tisztelettel gondolok azokra, akik elkezdtek és befejeztek egy-egy tevékenységi sort, azokra, akik elkezdték, de valamiért nem tudták befejezni, azokra, akik a mások által felhagyott munkát tovább folytatták, azokra, akik merész, egészen újszerű gondolatokkal tettek, alkottak, igényesen és sokat dolgoztak. A városi élet az önkormányzatiság törvények által vezényelt, beszabályzott. Egy város rangját nem az adja, hogy annak nevezik, hanem az, hogy mit tud adni, mit tud ígérni felelősséggel, lakóinak, polgárainak. A legfontosabb erőforrások szintén pontosíthatók. Én Sásdot ismerve rendkívül nagy erőforrásnak tartom a jövőre nézve is az öntevékenységet, a civil szférát. Ebben is példamutató volt az elmúlt időszak, hisz a nagyközségi lét alatt közösségek sora működött, nagyon aktívan és hatékonyan. Olyan szervezetek, olyan egyesületek jöttek létre, amelyek nem csak a közreműködő tagokat, hanem a nagyközség egészét gyarapították és gazdagították. A másik erőforrás a jószomszédi viszonyban van, abban jelölöm meg. Ehhez a településhez, most már városhoz, a munkái vonzás, intézményi vonzás révén nagyon sokan kötődnek. És a városi ranggal együtt járó, várt, remélt és minden bizonnyal bekövetkező gyarapodással még többen kötődnek majd. De megmarad a kötődés Komló városához is, és más településekhez is, különösen amíg fiatal a város, és ez addig természetes is. Éppen ezért a jó szomszédság nem csak a közvetlen környezetre, hanem Baranya és a szomszédos megyék városaira vonatkoztatva szerencsés és többletet hozó erőforrás lehet és lesz is. Fontosnak ítélem meg a városi létnél is a kapcsolati tőkét mind a megyei, mind a szomszédsági, mind pedig országos viszonylatban. A kor szellemének megfelelően Sásd a külső kapcsolatoknál is építkezett. Testvérvárosai vannak Európában, és ez nagyon jó. Örülök annak, hogy Sásd a városok közé került, szomszédvárosunká vált. Azt kívánom, hogy a fejlődése legyen dinamikus, az elkezdett folyamatokat, terveket sikerrel zárják le, sok feladatot fogalmazzanak meg maguknak, oldják is meg, és eredményesen oldják meg ezeket a feladatokat. Ezekhez keressenek és találjanak gondolkodó és tettes társakat a helyi közösségben, és azon kívül is. Figyeljenek egymásra, az embereket tisztelve helyezzenek továbbra is nagy hangsúlyt a civil szerveződésekre, az emberek véleményére, a közérzetre. Ilyen módon a városi lét nem csak egyfajta címként, rangként jelentkezik, hanem olyan érezhető formát ölt, amely valóban gyarapítja, gazdagítja Sásd város lakosságát. Minden sásdinak jó egészséget, családi boldogságot és sikereket kívánok. A vezetésnek, a polgármester asszonynak továbbra is dinamizmust, sikeres vezénylést és sikeres építőmunkát. Továbbá azt, hogy a megye és a térség hasznára a továbbiakban is fejtse ki tevékenységét és tehetségét. Ismételten gratulálok a városi címhez, és nagyon sikeres, boldogító városi létet kívánok Sásd város minden tisztelt lakójának. Komlóváros barátságának jeleként most átadom Komlóváros kulcsát. Hadd legyen ez néha a helyzet kulcsa is.
Pataki Ferenc, a legközelebbi település Vázsnok polgármestere szól az avatás alkalmából. Kedves sázsdiak, barátaim, ismerőseim, úgy gondolom, igaz örömmel tölti el a szívemet az, hogy oda, hova valamikor iskolába jártam, ahol valamikor éltem és laktam, ez a település város lett. Amikor először itt Sázsdon voltam, akkor még csak egy község, majd nagy község, járási székhely, és végül város. Úgy gondolom, hogy az önök munkája valamennyiünké, a volt és a jelenlegi vezetők munkája gyümölcse ez, hogy ma itt Sázsdot várossá avatjuk. Engedjék meg, hogy a Vázsnok község, valamint a környezőséghez tartozó valamennyi társközség nevében gratuláljak önöknek, kívánjak nagyon sok sikert, igazi szép várost, legyenek ebben a városban önök, valamennyien boldogok, éljenek jól. Kívánom a polgármester asszonynak, hogy azt a munkát, amit ő elkezdett, és tulajdonképpen heten végzünk, az ő segítségével továbbra is így csinálja, ne legyünk mi kisgyerekek, kistestvér, illetve igazi kistestvérek legyünk. Segítsen bennünket, mi is megpróbáljuk őt segíteni, önöknek pedig, valamennyiüknek nagyon-nagyon sok boldogságot kívánok. A külföldi testvérkapcsolatok nevében József Gangl, az ausztriai Rába község polgármestere köszönti az új várost. Sehr geehrter Herr Minister Gábor Kunze, werte Exzellenz Márton Ténes, hohe Geistlichkeit Pfarrer Sanner, liebe Frau Bürgermeister Kovács. Tisztelt Kunze Gábor miniszter úr, tisztelt Márton Ténes Exzellenciás úr, nagy méltóságú Szonner Ádám Esperes úr, kedves Kovács Sándorné polgármester asszony. Sehr geehrte Damen und Herren unserer Partnerschaftsgemeinde Schaast, werte Kollegen aus Köresföl, Rumänien, Bellelay, Frankreich, aus Aufkirche in Deutschland und nach Neftenbach in der Schweiz. Tisztelt hölgyek és urak, Schaast partnertelepülésünkről. Tisztelt kollégák Körösfölről Romániából, Bellelayből Franciaországból, Aufkirchenből, Németországból, Neftenbachiak, Schweizból. An Sie alle, meine sehr geehrten Damen und Herren, darf ich liebe Grüße aus Österreich bzw. aus unserer Gemeinde Rába übermitteln. Valamennyiöknek, hölgyeim és uraim, szeretném az ausztriai Rába község üdvözletét tolmácsolni. Ein langjähriges steirisches Anliegen besteht darin, Kooperationen in besonderen Formen von Partnerschaften mit Städten und Gemeinden anderer Länder einzugehen. Steiermarkban régóta él az a törekvés, hogy a kooperáció egyik jellegzetes formáját más országok városaival és községeivel való partnerkapcsolatot kialakítsa. Gerade nach dem Öffnen der Grenzen aus dem Osten gilt es, dies im verstärktem Maße voranzutreiben und auszubauen. Épp a keleti határok nyitásakor vált időszerűvé, hogy ezt intenzívebb módon erősítsük és felgyorsítsuk. Was mich besonders freut ist, dass dies mit den Gemeinden Rába und Schaast auf unkonventionellen Wegen gelungen ist. Interessant für die Partnerschaft zwischen Schaast und Rába sind 4 Termine, und zwar Juli 91, September 93, Juni 95, September 95 und dies jeweils um ca. 11 Uhr an einem Vormittag. Das Zusammentreffen der beiden Bürgermeister bzw. Vertreter der Gemeinden. Különösen örülök annak, hogy Sázsd és Rába települések közti kapcsolat nem a hagyományos úton jött létre. 4 időpontot említek, melyek érdekesek a testvérkapcsolat alakulásának folyamatában. Ez a 4 dátum 1991. július,
1993. szeptembere, 1995. szeptembere és a mai nap. Mind a négy alkalommal délelőtt 11 órakor került sor a polgármesterek és a települések képviselőinek találkozójára. Was das Wichtigste auch im Hinblick auf gemeinsame Vorstellungen und Ziele von Partnerschaften ist, wurde meiner Meinung nach bereits nach dem ersten Begegnen im Juli 91 mit Vertretern aus SAST realisiert. Ami a legfontosabb a partnerkapcsolatok kölcsönös elképzelései és céljai tekintetében, az már első találkozásunkkor 1991. júliusában realizálódott. Es ist das Gefühl, dass man eine Linie verfolgt und sich auf diese Weise auch menschlich schneller näher kommt, was wiederum die Verwirklichung gemeinsamer Überzeugungen eminent vorantreibt. Das sind die gemeinsamen Ziele. Ez egy érzés, hogy az ember követ egy utat, egy elképzelést, amelynek során a személyek, az emberek is gyorsabban közelebb kerülnek egymáshoz, amely további lendületet ad a közös meggyőződések megvalósításához. Ezek az együttes célok. In erster Linie wollen wir auf wirtschaftlicher Ebene miteinander kooperieren, uns gegenseitig mit Know-how zur Verfügung stehen und auch die Möglichkeit für Unternehmensgründungen, Ansiedlungen, Joint Ventures genauestens prüfen und sofern sie sich als erfolgversprechend ausweisen, unterstützen. Elsősorban gazdasági bázison szeretnénk egymással együttműködni, egymásnak kölcsönösen rendelkezésére állni, keresni a vállalkozások alapításának és telepítésének lehetőségeit, továbbá a vállalkozások közti kölcsönös együttműködés lehetőségeit vizsgálni, és amennyiben ígéretesnek tűnik, úgy azt támogatni. Im sozialen Bereich wollen wir Erfahrungen austauschen und uns Innovationen und zukunftsweisende Konzepte nicht vorenthalten. Szociális területen szeretnék tapasztalatainkat kicserélni, innovációkat és jövőbe mutató koncepciókat egymással megismertetni. Auch ein breites Spektrum ließe sich auf kultureller Ebene einfädeln, was uns auch ein großes Anliegen ist. Auf jeden Fall soll die Achse RABA-SAST in materieller und ideeller Hinsicht eine sehr ernstzunehmende sein. Kulturális területen is egy széles együttműködés szövődött, amire mi is törekedtünk. Mindenekelőtt kívánatos lenne, hogy a SAST és RABA közti tengely anyagi és szellemi vonatkozásban erőteljesen növekedjen. Die Partnerschaft soll über die Kinder der beiden Gemeinden wachsen und sich festigen. Ich bitte Herrn Gemeindekassier Prokurist Mühlbacher, für die Kinder der Volksschule SAST und des Kindergartens von SAST ein kleines Geistgeschenk an Frau Bürgermeister Kovács überreichen. Kívánom, hogy a testvérkapcsolat a két település gyerekei között növekedjen és erősödjön. Kérem Mühlbacher urat, pénztárusunkat, adja át Kovács Sándorné polgármesterasszonynak az általános iskola és óvoda részére a kis ajándékot. Ich darf im Namen der Delegationen aus Körösfö, Rumänien, Pirelli, Frankreich, Aufkirche, Deutschland und Neftenbach in der Schweiz sowie aus Raba in Österreich an Sie, werte Festgäste, herzliche Grüße übermitteln. Tisztelt ünneplő közösség, engem hatalmaztak fel, hogy Körösfö, Pirelli, Aufkirche és Raba nevében szívélyesen üdvözletüket tolmácsoljam. Aus der Gemeinde Neftenbach ist eine Nachricht hier. Sie konnten persönlich nicht herkommen. Ich darf Ihnen das vorlesen. Liebe Freunde aus SAST, leider ist es uns nicht möglich, an den Feierlichkeiten Ihrer Stadteinweihung teilzunehmen. Wir möchten jedoch nicht unterlassen, Ihre Stadt, Ihren Behörden, allen Einwohnern von SAST sowie Ihnen persönlich zur Stadtwertung herzlich gratulieren. Wir wünschen Ihnen Mut, Kraft, Entschlossenheit und gutes Gelingen bei der Lösung der kommenden Aufgaben. Die Gemeinde Neftenbach grüßt die Stadt SAST, Ihr Gemeindevertreter Toni Mora.
Mivel a nettenbakiak nem lehetnek itt a mai ünnepségen, ezért beolvasom a faxot, amit küldtek. Kedves sázsdi barátaink, sajnos nincs lehetőségünk városavató ünnepségükön személyesen megjelenni, de nem szeretnénk elmulasztani, hogy városuknak, képviselőiknek, sázsd minden lakójának a városavatáshoz gratuláljunk. Kívánunk önöknek bátorságot, erőt, elszántságot az előttük álló feladatok megvalósításához. Nettenbach település köszönti sázsd városát, szívélyes üdvözlettel, Toni Móra polgármester. Ich persönlich darf Ihnen, liebe Bürger von Schaast und den Bewohnern des im Jahre 1332 gegründeten Ortes, die in diesen Raum gewillt sind, Leben zu entwickeln, eine Gemeinschaft aufzubauen, allen Widrigkeiten der Zeit trotzten, weiterhin viel Lebensmut. Az 1332-ben alapított település lakóinak, akik itt telepedtek le, életüket itt kívánták megszervezni és közösséget alakítani, s dacoltak minden balszerencsével, kívánok a továbbiakban kitartást, életkedvet. Niemand hat die Zahl der glücklichen Tage gezählt, die dieser Ort gesehen hat. Niemand kennt die Zahl der schwarzen Tage, die auch über dieses Gemeinwesen hinweggezogen sind. Beide, die dunklen wie die heiteren Lose, haben Spuren hinterlassen. Senki sem számlálta meg a boldog napokat, melyeket ez a hely átélt. Senki sem ismeri a gyászos napok számát, melyek átvonultak itt. Mindkettő a sötét és vidám sorsok nyomot hagytak a településen. Dabei war der Gemeinsinn der Bürger die kraftvolle Klammer für das Überdauern dieses Dorfes, eine in sich selbst gefestigte Bürgerschaft, eine lebendige Gemeinschaft, die bei allen inneren Spannungen immer wieder zu sich selber als Kraftquelle findet, hat die Chance, in den Wirren der Geschichte und der Zeiten zu überleben. Mindezek ellenére a polgárok közös akaratukról tettek tanúbizonyságot, erőteljes kapocs segítette a falut. Ez a kapocs az élő közösség, amely minden belső feszültség ellenére önmagában erőforrást talál, s esélye van a történelem és az idők zűrzavarában a túléléshez. Ich wünsche allen Bürgerinnen und Bürgern, dass sie die Kraft und den Mut finden, dieses Erbe für ihre Kinder und Enkel zu bewahren. Kívánom minden polgárnak, hogy találják meg az erőt és a bátorságot, s ezt az örökséget próbálják gyerekeiknek és unokáikban tovább plantálni, átörökíteni. Ich möchte Ihnen, meine Damen und Herren, mit den Worten eines italienischen Schriftstellers: Keine Zeit und keine Macht ist imstande, den Wunsch nach Freiheit zu unterdrücken, ein steirisches Glück aufzurufen. Hölgyeim és uraim, egy olasz író szavaival kívánok önökhöz szólni, sem idő, sem hatalom nem képes arra, hogy a szabadság iránti vágyat elnyomja. Steyeri köszöntéssel búcsúzom, szerencse fel! Ich wünsche der jüngsten Stadt von Ungarn mit ihrer Bürgermeisterin Frau Kovács alles Gute und viel Glück. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Magyarország legfiatalabb városának és polgármesterének kívánok sok szerencsét és boldogságot. Felkérem Kovács Sándornét, településünk polgármesterét, köszöntse az új várost. Tisztelt belügyminiszter úr, tisztelt vendégeink, kedves sázsdiak! Tudom, hogy több órán keresztül itt állnak, mégis úgy gondolom,
hogy ma a hetes szám, ami itt többször elhangzott, a szerencsét hoz majd nekünk a további életünkben. Köszönöm jó kívánságaikat, köszönöm mindazt minden vendégünknek, amit értünk tettek. Mi sázsdiak valamennyien örülünk, hogy településünk 1995. július 1 óta város. Örülünk és büszkék vagyunk arra, hogy az itt élő emberek szorgalma, összefogása, becsülettel végzett munkája, szilárd építőköve mindannak, amit elértünk. Megbecsüljük múltunkat, keményen dolgozunk a jelenért, és hisszük, hogy a napjainkban településünk jövőjét alapozzuk meg. Tudjuk, hogy újszülött városunknak felnőtté kell válni, emberi léptékkel mérve ez 18 év, de soha ne felejtsék el, egy település életét a történelem írja, amelynek kerekei néha kibírhatatlanul lassan járnak. Hisszük, lesz elég munkahely, és nem árnyékolja be munkanélküliség keserű kenyere a családok életét. Hisszük, hogy fiatalságunk helyben tanulja a műveltséget, a művészet és a zene szeretetét. Hisszük, hogy a fiatalság többsége itt marad és gyarapítja a várost. Hisszük, hogy nyugodt öregségünk lesz, hiszen mi is igyekszünk biztosítani ezt szeretteinknek. Abban is hiszünk, hogy összefogással hegyeket lehet mozgatni, mert közismert, közösen, együtt a még oly nehéz követ is könnyebb elgurítani. Köszönöm minden sázsdi polgárnak eddigi munkáját, köszönöm bármely tevékenységét, amellyel hozzájárult ahhoz, hogy Sázsd város lehessen. Tisztelt vendégeink, kedves sázsdiak! Én egy vallomással tartozom. Szeretem ezt a várost. Úgy szeretem ezt a várost, mint anya a gyermekét. Ezért a városért szeretnék dolgozni, ezért a városért akarok dolgozni. Ma, holnap és holnap után. Ezt a várost nem csak én szeretem, hanem a körülöttem állók, a vendégeink, a képviselőtestület minden tagja, minden sázsdi állampolgár. És ha így van, akkor kényeztessük el városunkat. Ha szennyvízre van szüksége, akkor építsünk neki. Ha gázvezetékre, adjuk meg neki. Ha telefonra, akasszuk rá azt is. Tisztelt vendégeink, kedves sázsdiak! Még egy vallomással tartozom. Szeretem az itt élő embereket, amint szorgos munkával hajnalba dolgozni indulnak. Ahogy gyerekeiket viszik iskolába, óvodába, ahogy ifjakat kiházosítják, útjukra bocsátják, ahogy gondoskodnak betegeikről, az idősekről. S közben arra is jut idejük, hogy egymással foglalkozzanak. Együtt táncoljanak, zenéljenek, énekeljenek, együtt legyenek örömben és bánatban. Mert erőt ad számukra a közös föld, a szülőföld szeretete. Mert járjunk bárhol a világban, a hegyhát dombjai, a templom tornya, a szőlős hegyoldal, a Baranya csatorna hídja, mind-mind hazavárnak. Haza a szülőföldre, mely nekünk egyet jelent szeretett városunkkal, Sázsddal. Kívánom hát önöknek, sázsdiaknak, folytassák elődeik megkezdett történelem formáló munkáját az elkövetkezendő évezredekben. Úgyhogy Sázsd városának meggazdagodott polgársága erős gazdaságon élhesse színes kulturális életét. Kívánok ehhez mindannyiuknak jó egészséget, erős akaratot, feladataik végrehajtásához munkaszeretetet és az élet viharait kivédő lelki békét. Sázsd város képviselőtestülete nevében Kovács Sándorné polgármester köszönti Sázsd város első szülöttjét, Hóman Bencét. Megkérem a szülőket, fáradjanak a színpadra. Kívánom a szülőket.
nincs már mikrofon. Kívánom a szülőknek, hogy a kis Bencét egészségben neveljék, és nagyon boldog családi életet éljenek. Sásd város legidősebb polgárát, özvegy Pap Mátyásné Retek Katalint, a polgármester és a képviselőtestület tagjai délután látogatják meg. Innét is kívánunk neki további szép időket és jó egészséget. Sásd város képviselőtestülete az 1995. augusztus 20-i ünnepi testületi ülésén díszpolgári címeket adományozott. Azoknak a régóta nem Sásdon élő embereknek, akik az elméleti tudományos művészi életben maradandót alkottak. E cím tulajdonosainak köszöntése következik. Felkérem Kovács Sándorné polgármestert, adja át e kitüntetéseket. Sásd város képviselőtestülete a jó hírnevének öregbítéséért a biológia és állatorvosi tudományokban elért kiemelkedő és eredményes munkásságáért posztumus kitüntetésként dr. Guzsel Ernő állatorvosnak Sásd város díszpolgára kitüntető címet adományozza. Átveszi. A kitüntetést átveszi fia dr. Guzsel Ernő gyöngyösi állatorvos. Sásd város képviselőtestülete kiemelkedő tudományos munkájáért dr. Szabó Zoltánnak Sásd város díszpolgára címet adományozza. Dr. Szabó Zoltán 20 éves koráig ért a településen, külföldön tartózkodik, kitüntetését a jövő héten veszi át itt Sásdon. Sásd város képviselőtestülete Sásd város jó hírnevének öregbítéséért, a művészeti életben elért kiemelkedő és eredményes munkásságáért Rabkovács Éva festő és grafikus művésznek Sásd város díszpolgára kitüntetést adományozza. A kitüntetést átveszi Rabkovács Éva. Sásd város zászlajának beszentelése következik. Felkérem Szonner Ádám római katolikus esperes plébánost és Nagy Péter református lelkészt a szertartás elvégzésére. Mutasd meg nékem a te útadat, hogy járhassak a te igazságodban, és teljes szívvel féljem neved. Dicsérlek téged, Uram Istenem, teljes szívemből is dicsőítem a te neved örökké. És az itt lévőknek pedig áldás. Istennek népe áldjon, és őrizzen meg téged az Úr. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, fordítsa az Úr az ő orcáját te reád, adjon néked békességet. Amen. Mindenható Istenünk, mennyei Atyánk, kérünk, szenteld meg és áld meg ezt a zászlót, amely Sásd város közösségét jelképezi. Oltalmazd és védd meg e közösséget minden bajtól. Adj tagjainak igaz szeretetet egymás iránt,
segítőkészséget, egyetértést és békességet. Áldásod kísérje munkájukat és fáradtságukat az élet minden területén. Ez zászló figyelmeztesse őket arra, hogy egymás életében áldást jelentsenek. Törekedjenek igaz emberségre és jóságra, hogy egymás életét megszépítsék, és így eljussanak majd te hozzád az örök szép élet boldogságába, Krisztus a mi Urunk által. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ünnepségünk befejező akkordjaként felkérem Kunce Gábort, a Magyar Köztársaság belügyminiszterét, helyezze az emlékezés virágait az első világháborús emlékműnél. Világháború áldozatainak tiszteletére állítatott emlékműnél a városi önkormányzat nevében Kovács Sándorné, az egyházközség nevében
Szonner Ádám Esperes plébános és Nagy Péter református lelkész helyez el koszorút. Az egyesített kórus elfoglalja helyét. Kedves vendégeink, Sásd várospolgárai! Ünnepéljünk befejezéseként, énekeljük el közösen a Sásdi Általános Iskola gyermekkórusa, a Sásdi Vegyeskar és a Sásdi Ifjúsági Fuvolzenekar közeműködésével a szózatot. Vezényel Elek Péter.
Köszönöm mindenkinek, hogy megjelenésével megtisztelte ünnepségünket. Szeretettel várjuk Önöket a délutáni programra, melynek helye a sportpálya. A belügyminiszter és a vendégek az általános iskolába távoznak. Thank you.